Üdvözöllek, kedves Szóda Bobi! Bevezetőben szeretném egyértelműsíteni, hogy a következő pár percben általam elmondott gondolatok, észrevételek, esetleges tanácsok nem minősülnek a Toastmasters Oktatási Központ iránymutatásainak. Ez az anyag nem az online felületen megtalálható oktatási anyag szerves része. Pusztán az én tapasztalataim és az elnökségben ellátott szerepeim alapján kikristályosodott meglátásaim. Korán sem biztos, hogy mindenben megegyezik akár a te vagy mentorod álláspontjaival, éppen ezért amennyiben van mentorod, a videó megtekintése után nyugodtan konzultálj vele ezekről a dolgokról. Viszont a zökkenőmentes klubestek megvalósulásához olyan javaslatok és kérések is elhangzanak majd, amelyek talán elvárhatóak a szóda közösség harmonikus működése és a kollektív fejlődés érdekében. A legelején egy technikai dolgot szeretnék röviden tisztázni, mert úgy látom, ez nem egyértelmű mindenki számára. Kétféle táblázat létezik, amelyekben mi a szerepvállalásokat vezetjük. Van az úgynevezett patron, amelyhez bármely klubtag hozzáfér és szerkeszteni is tudja azt, így te is be tudod magad írni bármilyen szerepre. Emellett pedig van a szifon, amelyet az estmester szerkeszt, azon szerepigények alapján, amiket ti beírtok a patronba. A szifont mindenki látja, csak szerkeszteni nem tudja. A benne lévő adatok a véglegesek és az irányadóak a klubestek megvalósulása tekintetében. Ebből dolgozik például a házigazda, az általános értékelő is, és nem mellesleg a szifonban lévő beszéd sorrend a követendő. Egyébként mindig a legkevesebb beszéddel rendelkező klubtag nyitja meg a beszédek sorát. Az esmester leginkább adminisztrál, és a klubtagok szerepvállalásait figyelemmel kísérve felkér klubtagokat szerepekre. Erre a kettős könyvelésre egyéb iránt azért van szükség, mert a szifonban, ezáltal az egész Google rendszerünkben rengeteg adat, statisztika keletkezik, amelyben bármi sérülés, rossz törlés, beírás problémát okozhat. Na, akkor csapjunk is a lecsóba. Amikor esetleg tanácstalan vagy, hogy mely szerepkört választ ki magad számára, szerintem 3 dolgot érdemes szem előtt tartani. Első helyen áll az, hogy mi az a szerep, amit egyáltalán elvállalhatsz. Például okáért lehet, hogy szívesen lennél általános értékelő, de még nem láttál el minden szerepkört, ezt nem vállalhatod. Vagy amíg nem mondtál beszédet, nem értékelhetsz. A második az, hogy mire van éppen szükséged a fejlődéshez. Például, ha rendszeresen kicsúszol a rendelkezésre álló beszédidőből, vállald el bátran az időmérő szerepet, biztos segít majd abban, hogy legközelebb ne történjen ez meg. A harmadik helyen pedig az áll szerintem, hogy mennyire akarod magad beletenni az adott klubestbe. Vannak szerepek, amik nem igényelnek egész estés koncentrációt, és vannak olyanok, amelyeknél nem nagyon kapcsolhatsz ki. Ennek megfelelően állítottam össze azt a szerepkört, piramist, ezt én neveztem el ennek, amely segíthet az eligazodásban. Abban, hogy milyen beszédeket mondj, egyértelműen a tanösvényed segít, ebbe én most nem megyek bele, az egy másik kávéház, ahogy pestiesen mondják. A legfontosabb felismerésem arra ad választ, amikor megkérdezik a vendégek tőlem, hogy mi garantálja a fejlődést itt a Toastmastersben, amikor nincs egy állandó szakember, például egy beszédtechnika tanár, aki tudna ebben segíteni. Szóval a garancia az a több mint 100 év, amióta a Toastmasters létezik. Azaz a tapasztalat, az a nagyon gyakorlatias működés, ami hosszú évek alatt alakult ki, ennek megfelelően zseniálisan vannak kialakítva az egyes szerepek is. Mindegyik elengedhetetlenül és hatékonyan hozzájárul a fejlődésünkhöz. Ráadásul ezek szinergiában vannak egymással, együttesen sokszoros hatást tudnak kifejteni. Egyszerűen úgy szoktunk fogalmazni, hogy a szóda egy olyan retorikai edzőterem, ahol kockázat nélkül vállalhatsz be dolgokat, kísérletezhetsz. Itt mindenki abban érdekelt, hogy fejlődjön, hiszen ezért jöttünk ide. Ez a fejlődés egyik fő mozgatórugója a biztonságos beszédkörnyezet. És mondok egy meglepőt, nem csak abban vagyunk érdekeltek, hogy mi magunk fejlődjünk, hanem abban is, hogy az összes többi klubtag
klubtárs, klubtagban lévő társ, hiszen ez visszahat ránk. Egymást támogatjuk. Minél minőségibb a csapat összegésze, annál jobbak leszünk mi magunk is. Úgy látom, hogy egy szerepkörben elvégzett tevékenység három irányú hatást vált ki. Elsősorban segítjük az egyének fejlődését. Vegyük például az időmérőt, aki aktívan és látványosan támogatja a felkészült beszélőt azzal, hogy méri az időt számára. De ez nem csak a beszélőre van kihatással, hanem az összes többi jelenlévő klubtag is és vendég is fejlődhet, mert maradva az időmérésnél, jól látjuk, amikor repked a piros lap, és ha nem zárja le rövidesen a beszédet a beszélő, mindannyian érezzük, hogy ez hiba. És nem utolsó sorban a szerepet ellátó klubtag is intenzíven fejlődik, mert finomodik az időérzéke. Nem tudom, hogy te hogy vagy ezzel, de nekem kezd gyomorgörcsöm kialakulni, amikor látom, hogy vészesen fogy a beszélő ideje. Időmérőként nagyon át tudom érezni, hogy mennyire fontos, hogy tudjunk vágni a beszédből közben, ha meg vagyunk csúszva. Adok most egy tippet. Én például mindig megnézem előre a szöveg alapján, hogy hol kell járnom 5 percnél a beszédben. Ha a zöld lap felemelkedik, és érzem, hogy nagyon elúsztam az idővel, akkor ki fogok hagyni valamit, ami nem annyira fontos, de a beszéd végét, a zárást mindenképpen megtartom, mivel talán ez a legfontosabb része a beszédnek. Ez a rutinom itt több időmérést követően pár év alatt alakult ki itt a szódában. És most az időmérésről beszéltem, de bármelyik szerepen végig lehetne vezetni ezt a különleges 3-as hatásmechanizmust. Nézzük akkor részletesen a szerepkör piramist. Megmutatom, hogy a klubestek résztvevői számára milyen szereplehetőségek állnak rendelkezésre, azokat milyen sorrendben érdemes ellátni, és ezek a feladatok milyen koncentrációt igényelnek. A piramis alsó 2 szintje szinte bárki, akár vendége számára is javasolt, ez a belépő szint. A legelső az, amikor a kis visszajelző cetlin visszajelzést adsz a beszélőnek. Itt már van egy véleményed, gondolatod azzal kapcsolatban, amit láttál, hallottál, éreztél. Zöld betűszínt kaptak azok a szerepek, amelyeknél nem kell tartósan szinte az egész est folyamán koncentrálni. Pirossal szedtem azokat, amelyeknél elvárható folyamatos figyelem, így meg tudod különböztetni, hogy melyik szerep az, ami számodra szimpatikus, melyikre szeretnél több figyelmet szentelni. Továbbra is még itt ezen a szinten maradva szavazhatsz például a rögtönzőre, értékelőre, felkészült beszélőre, és itt már mérlegelned is kell, melyik teljesítmény tett rád nagyobb hatást. Aztán van egy körkérdésünk az est elején, itt is megnyilvánulhatsz, és hogyha bátor vagy, beülsz az első sorba, mert akkor szinte rögtönöznöd kell a házigazda után. Aztán, ha már a rögtönzésnél tartunk, az est második részebe jönnek a rögtönzéses feladatok, amiben szintén részt vehetnek a vendégek is. Sőt, én azt mondom, hogy ha valaki már volt klubesten, és látta, hogy mi a feladat, hogy zajlik az egész forgatókönyv, úgy tűnik, hogy komoly érdeklődő, be lehet vonni egy szavazatszámlálásba is, 1 perc alatt fel lehet készíteni a vendéget arra, hogy mit is kell tenni, és így talán nagyobb kedvet kaphat ahhoz, hogy csatlakozzon. Tehát ez a 2 alsó szint, amely bárki által bármikor gyakorolható, és ebben a vendégek is teljes értékűen részt vehetnek. Komolyodik a helyzet, a következő 3 feladat sokszor megfeszített, állandó odafigyelést kíván. Az időmérő, az őfigyelő és a nyelvőr igen fontos szerepek, nagyban támogatják a fejlődésünket. Azért raktam sorrendben egyel feljebbi helyre a rögtönzéshez kapcsolódó szerepeket, mert a jó rögtönzéshez is hasznos, ha tisztában vagy az idővel, kezded érzékelni, hogy töltelékszavakat használsz, és próbálsz választékosan az idegen szavak elhagyásával beszélni. Tehát sorrendben a rögtönzésvezető, rögtönzőr és természetesen maga a rögtönző következik a piramis szintjeit tekintve. Elérkezett az idő, hogy egy belépő szintű beszédet mondj, ez nem más, mint a kb. 2 perces májváj, ekkor elmondod, hogy miért csatlakoztál a klubhoz. Itt már koncentráltan,
előre felkészülve mutatsz magadból valamit. Szerencsés, ha ez a mini beszéd a jégtörőd előtti héten van, ezért javaslom, hogy egyszerre írd be őket a patronba. Amint elmondtad a jégtörődet, már értékelhetsz más felkészült beszélőt, aztán jön a házigazda szerep, ami igen fontos feladat az est hangulatát, sikerességét tekintve, és ezután következhet csak az általános értékelő. Látszik, hogy ez a két felső szerep pirossal van szedve, tehát folyamatos odafigyelést igényel. És a piramis csúcsán a felkészült beszédek vannak, amiket visszatérően, tervezetten mondunk az online oktatási felületünkön a kiválasztott tanésványunkra hivatkozva. Ha sok beszédet szeretnél elmondani, de nincs hely a patronban, akkor tekints minden szerepvállásra úgy, mintha az egy beszéd lenne. Egy mini beszéd lenne. A felvezetésnél és a visszajelzésnél is kapcsolódj a nap témájához, legyen jól kihasználva az 1 perc. Törekedj arra, hogy legyen eleje, vége, jól érthető és követhető legyen a közepe a mondókádnak, férj bele az időbe, és ne jegyzetből beszélj, inkább fejből. Természetesen jegyzetelj a szereped ellátása közben, de nem probléma, ha kimarad valami, mert nem jutott eszedbe. Majd az estet követően odalépsz a klubtaghoz, és elmondod neki, hogy van itt még egy-két dolog, szeretném neked elmondani. Talán a nyelvőr az a szerep, ahol indokolt a jegyzeteit használata, de ott is megteheted, hogy a visszajelzést elkezded fejből mondani. A 3 legszebb kifejezést meg tudja jegyezni az ember, aztán folytatod a felolvasással, ez már egy magasabb szint, mint ha a végig csak a jegyzeteidből dolgoznál. Tehát ezt szerettem volna neked mondani, összefoglalni így a szerepek egymásra épülésével kapcsolatban, és főleg figyelmedbe ajánlom azt, hogy törekedj arra, hogy a szerepeid ellátása közben a visszajelzések, illetve a felvezetés az alakuljon egy mini beszéddé, így jobban tudsz gyakorolni. És a vége felé hoztam neked 7 aranyszabályt, vagy hívjuk inkább javaslatnak, kérlek tartsd szem előtt, amennyire csak tudod. Az első, tervezz tudatosan. Írd be magad a patronba. Azt javasoljuk, hogy 4-6 hétnél gyakrabban ne mondjál beszédet, de ez rád van bízva. A többi szerepet is tervezd meg magadnak a rendelkezésre álló időre. Írd be felelősséggel, ne vedd el indokolatlanul más elől a helyet. Elő szokott fordulni, hogy szerep visszaadásra kerül, ez jellemzően betegség vagy olyan dolog jött közbe, amit nem halasztható, de én már láttam egyszer-kétszer olyat, hogy valaki nem tud felkészülni, nem annyira jó, hogyha másra elveszed a helyet. Adj magadnak minőségi időt a felkészülésre, egy jó beszédre több hét felkészülés is szükséges lehet. A negyedik pedig az, hogy ne adj vissza beszédet, csak azért, mert nem volt elég időt felkészülni. Ez nem annyira szép dolog. Aztán gondoskodj időben értékelőről is, amint megvan a beszéd időpontja, írd be azt, akit felkértél az értékelésre. Ha nincs kiválasztottad, akkor az esmester majd segít neked a keresésben. 6. pont, jelentkezz be tartalékbeszélőnek, de ezt is csak akkor írd be, akkor tedd meg, ha arra az esetre, hogy valaki kiesne, hogyha valóban el tudod mondani a beszédet, mint tartalékbeszélő. És végül is 7. pedig bármi közben jön, azonnal jelezd az esmesternek és a házigazdának is, hogy tudjunk segíteni a pótlásban. Zárásképpen arra biztatlak, hogy használj ki minden alkalmat arra, hogy megnyilvánulj, keresd az apróbb szerepekbe rejlő lehetőségeket, figyeld meg, hogy mit rontottál el te vagy más abban az adott szerepben, javíts ki legközelebb. Ha rászánsz egy évet, a tervezett, tudatos munkára, és lépésről lépésre haladsz, drámai fejlődést produkálhatsz. Számtalan jó példát láttam itt a mentorátjaim és más klubtagok esetében is. Remélem, sikerült néhány jó gondolatot erőltetni benned, jó munkát, sok szerepvállalást és sikeres beszédeket kívánok neked. Haladjunk együtt a szóda ösvényén.